Zarándokturizmus következik, a Mária út egy szakaszán járunk, méghozzá Celldömölkről indulunk, a bencés Rom templomtól. Csíksomlyótól Máriacellig tart a zarándokút, amely kulturális és vallási emlékek nyomában halad. István király nem csak Pannonhalmára hívott bencés szerzeteseket. Kinéztek még más szép helyeket is, ilyen volt a Sághegy, ott is próbáltak letelepedni, egy darabig ott a hegy tetején voltak, aztán lejöttek a hegyről, és ott építettek egy nem is kisméretű templomot. A 900 éves kövek között megérzi a zarándok a hely szellemét, ahonnan a török hódoltság alatt menekülni kellett a bencéseknek is. Elnéptelenedett a környék. Ez már a Celldömölki kegytemplom tárháza, a Mária út második állomása. Itt folytatódik a török idők utáni egyháztörténet. A pannonhalmi főapát Máriacellből ide helyez egy gyóntatót, egy cseh származású embert, akit úgy hívnak, hogy Koptik Odó. Az ottani kegyszobor pontos mását is magával hozta, kápolnát épített, és ehhez kutatásat ott. Ez a termetes kő, amit nemrégen mértünk le 13,5 kiló, az egyik kútásónak a nyakcsigolyájára esett, azonnal lebénult. Mint ott láthatjuk is a képen, az apát, Koptik Odó és az emberek imádkoznak. A kápolna fölött megjelenik Mária, és megtörténik a csoda, hirtelen meggyógyul ez az ember. A csoda hírére több tízezer zarándok érkezett, így Koptik Odó, akire a celldömölkiek a templom előtti szoborral emlékeznek. Hát gyűjteni kezdett nagyobb templomra. Kopogtatott a kegyuraknál, és olyan nagy híre volt ennek a csodának itt Dömölkön, hogy megnyíltak a pénztárcák is. Hamar összegyűlt a pénz, az 50 méter hosszú, 21 méter széles templomot rekordidő alatt fel is építették. Alig másfél év kellett hozzá, pedig még mindig az 1700-as években járunk. Tizenkét mellékoltárral, ugyanis egy bencés szerzetes rendben az apát mellett még 12 szerzetes van, és mindenkinek külön volt egy oltára. Mint Máriacellben, a celldömölki Szűz Mária római katolikus kegytemplomban is külön kis kápolnát építettek a szobornak. Így lett a település neve is először Kiscell, aztán Celldömölk, nevében őrizve a Mária celláját. Ez a Kis Máriacell, a Magyar Máriacell. A Mária út is természetesen rajtunk keresztül megy, és hát egy elengedhetetlen része ennek a zarándoklatnak. A templom homlokzata pedig a Csíksomlyóival egyezik meg. Tehát Csíksomlyó is jelen van, Máriacell is jelen van, és a kettő között majdnem szó szerint is Celldömölk. Volt, hogy egyszerre 200 000 zarándok járt itt. Hálájukat köszönő táblák és nagyobb ajándékok is őrzik. A mögöttem látható Kálvária kápolna is a zarándokút része, az egyik polgár építette, szintén hálaajándékként. Spirituális feltöltődést keresve a Mária úttól nem messze az erdő csöndjét is keresi a turista. Hol járunk? Sitka községhatárban, egy állami erdőkezelésben lévő Cserestölgyesben. A földön pedig éppen virágzása végén látható a királyné gyertyája. Itt is maga a virág. Nem leszedni. A védett mediterrán növény itt, a vulkánságban él a legészakibb vidéken. Már Homérosz is megénekelte. A Szix folyó az élő és a holtak birodalmát választja el. Ott ilyen Asphodélus mezők vannak, és ezeken az Asphodélus mezőkön boldogan vándorolnak a halottak. Néhány kilométerrel arrébb pedig az erdő mélyén a monarchia egyik legnagyobb első világháborús hadifogolytáborának emlékhelyét tekintheti meg a turista. A háború 4 év alatt körülbelül 100 000 katona fordult itt meg, 10-11 000 katona itt aludt Szőrökhalmon a hadifogolytemetőben. Szerbek, románok, olaszok és oroszok. Melyik út vezet Mesteribe? Jobb kézzel! A
Mária Zarándok út Csíksomlyótól Máriacellig vezet. Most Mesteriben vagyunk, egy 7 kilométeres szakaszt tettünk meg nagyon kényelmesen gyalogolva. Az Árpád-kori templomhoz érkeztünk. Eredeti darab. Jó napot kívánok! Ez egy csakram. És ez friss mesteri víz. A templom a sákhegyi vulkáni eredetű bazalt tufából épült. Hogy kerül ide Mesteribe egy Árpád-kori templom? Mesteről tudni kell, hogy már régebben is rakott település volt, vaskori halmok örökítik meg ennek a tényét. Vaskori halomsírra építették 800 évvel ezelőtt a templomot román stílusban. Fecskék jöttek be. Igen, tehát ilyen nagyon nem volt példa. Különlegesség a barokk Mária szobor. A szószék fölött is van egy nagyon érdekes kép. Az egyik kevés meglévő Fekete Madonna másolata lengyelországi Csesztohovai templomból lévő eredeti képről. Az egésznapos erőltetett menet után fáj az izom, elfáradt a láb, úgyhogy a turisták jó része a mesteri fürdőben zárja a napot. Nincs olyan alkatrészem, hogy ne fájjunk. Nyaktól lefelé, hála Isten csak. Olajat kerestek, forró gyógyvizet találtak itt 40 évvel ezelőtt. Én 20 éven keresztül itt nyaraltam, még a nagymamáiknak volt itt nyaralójuk. Szeretjük, nagyon csendes kis falu. Azóta a fürdőt átépítették, felújították, de a híres mesteri csend megmaradt. Ügyeltünk arra, hogy ne legyen túl nagy hang a háttérben, tehát élményelemektől mentes ez a fürdő. Nem csak a fáradt zarándok lábát lazítja a gyógyvíz. 1776 méter mélyről jön fel, 72 Celsius fokkal érkezik. Elsősorban mozgásszervi problémákra, de szív- és rendszeri problémák esetén is hasznos. A 78 éves Misi papa például egy Zirc melletti faluból jár ide fürödni. Nagyon jót tesz a lába ennek. Fickósítja a térdeit? Na, azt megmondom. Nem csak azt, még más is. A zarándok turistáknak szükségük is van az energiára, hiszen a több mint 1000 kilométeres Mária út felénél tart az, aki Csíksomlyó vagy Máriacell irányába halad tovább a vulkánságból. Támogatunk a Sákhegy Térsége Turisztikai Egyesület a Széchenyi 2020 támogatásával.